Jó estét kívánok, Ercsei Csaba vagyok, nem tudom, hogy látnak-e, illetve hallanak-e engem. Mindjárt megpróbálom megfordítani a kamerát, mert igazából magamat szerettem volna látni. Na majd mindjárt megnézzük. Itt is vagyok. Szóval jó estét kívánok mindenkinek, ez egy Facebook Live adás. Itt vagyok ismét az élőadásban, az előbb meg kellett szakítani, mert úgy láttam, hogy lassú az internet, úgyhogy megvárom, amíg mindenki visszacsatlakozik. Ilyenkor szoktak jobb csatornák zenét sugározni. A következő kérdést egy olyan hölgy tette fel, aki nem olyan régen személyesen is nálam járt, és azt javasoltam neki, hogy kezdjen el szedni fejfás megelőzésre egy Teperinep nevű gyógyszert. Ez egyébként több fejfás ritkítására alkalmas gyógyszer. Sokan félnek tőle, mert ezt eredetileg hangulatjavítóként, antidepresszásként találták ki, de szerencsére nem csak depresszióra jó, és nem csak depressziósoknak tudja a fejfájásait ritkítani. Tehát a hölgynek a kérdése az volt, hogy mikor hat a teperin. Gondolom azt érte ez alatt, hogy mennyi idő kell elteljen a teperin szedésben ahhoz, hogy lásson tőle az ember hatást. Most itt azért túlig határokat érdemes húzni. Az első pár napban valószínűleg nem lesz hatás, maximum mellékhatás lesz észlelhető. A legtöbb gyógyszerre az az igaz, és a Teperinep is ezek közé tartozik, hogy tartós szedés mellett várható, hogy a fejfások ritkulnak és enyhülhetnek is. Ez azt jelenti, hogy ha csak nem csinál mellékhatást egy-egy ilyen fejfás ritkításra adott rendszeresen szedendő gyógyszer, akkor alapból azt kérjük mindenkitől, hogy 3 hónapon át szedje. A legtöbb esetben ennyi már elég ahhoz, hogy kialakuljon a teljes hatás. Nyilván nem ragaszkodunk a gyógyszerszedéshez akkor, hogyha valakinek ez az adott gyógyszer ez kellemetlen mellékhatásokat okoz. Elképzelhető, hogy nem kellemetlen, hanem kellemes mellékhatásai vannak, tehát például a már emlegetett Teperinep az képes az ember alvásán javítani. Szoktuk is olyankor javasolni, hogy ha valakinek a fejfájásai miatt profilaktikus, preventív, tehát fejfás ritkító vagy megelőző gyógyszerre van szüksége, és mellékesen alvászavarral is küzd. Hiszen ilyen esetben, hogyha alvászavar is áll fenn, és a fejfást is ritkítani kell, lehet, hogy a Teperinep úgy fog működni, hogy 2 legyet üt egy csapásra, tehát ritkul a migrén és javul az alvás. Altatókat egyébként alvászavarra nem nagyon szoktunk javasolni, a migrén maga is általában rosszabbodik, hogyha az alvással gondok vannak, de önmagában olyan vizsgálat, ami azt igazolta volna, hogy altató rendszerszedésével a migrént ritkítani lehet, ilyen nincsen. Tehát szeretném is aláhúzni, hogy altatók migrénkezelésre nem valók, és egyébként alvási problémákkal is csak nagyon megfontoltan érdemes bánni. Tehát úgy értem, hogy alvási problémák esetén is nagyon meg kell fontolni, hogy mikor vegyünk be altatót, mert az altatókhoz relatíve rövid távú szedés után is hozzá lehet szokni. Tehát, hogyha valakinek alvási zavarra van, akkor az a helyes, az a fontos teendő, hogy ha lehet, akkor más módon próbálj meg az alvását megoldani, az alvását helyre rakni. Érkezett közben még kérdés, ez pedig arra vonatkozik, ez megint egy nagyon fontos kérdés, hogy egy csomóan szednek migrén miatt rendszeresen gyógyszert, vagy akár egyéb okból gyógyszereket, mint a migrénesnek lehet esetleg vérnyomással, vércukorral, koleszterinnel, allergiával problémája, tehát rendszeresen szednek valamilyen gyógyszert, és amikor jön a migrén, akkor bevehetők-e a fájdalomcsillapítók, különösen a migrénre kiemelten használt triptánok. Ezzel kapcsolatban azt érdemes tudni, hogy a triptánoknak is vannak mellékhatásaik, szerencsére ritkák, de érszűkületes kórképek esetén nem jó ötlet őket adni, mert a triptánok maguk is szűkíthetik kismértékben a verőereket, tehát az artériákat. Éppen ezért olyan gyógyszerek rendszer szedése mellett, amik szintén érszűkítő hatásúak, nem lenne jó ötlet triptánokat használni. A másik olyan csoport, ahol figyelni kell, azok az egyes antidepresszánsok, mert az antidepresszánsok és a triptánok különböző receptorokra hatva, de ugyanazon molekulának, a szerotoninnak a receptoraira hatva fejtik ki a hatásukat, és elképzelhető, hogy ha valaki szerotonerg antidepresszáns szed, és mellé triptánt vesz be, akkor a triptán egyrészt lehet, hogy kisebb adatban működhet, ez jó hír, másrészt viszont könnyebben vagy nagyobb eséllyel okoz mellékhatást. Tehát ilyenkor azt szoktuk csinálni, hogy ha nem túl nagy adag antidepresszáns van, akkor merünk adni triptánokat, legfeljebb kisebb adatban, mint amit általában szokásos. Inkább először próbáljuk, hogy kisebb adatban csinál-e rosszat, és hogyha a kisebb adag nem csinál rosszat, és
esetleg nem hat eléggé a migrénre, akkor később lehet nagyobb adagot is bevenni. Illetve ilyenkor szokott az lenni, hogy vagy beszélünk a pszichiáterre, vagy próbáljuk, hogy a páciensünk beszél a pszichiáterre, hogy van-e más mód a depresszió kezelésére, vagy mi próbálunk a kollégákkal, akik fejfással foglalkozunk, esetleg más gyógyszerek felé menni. Tehát az ismert például, hogy az újabb migrén-gyógyszerek, a gepántok, amik közül Magyarországon a rimegepánt, más néven a Vidura érhető el. Ezek a gyógyszerek, ezek nem triptánszerűek, nincsenek triptán jellegű mellékhatásaik, nem csinálnak érszűkületet sem, tehát nyugodtan alkalmazhatók olyan páciensek esetén is, akik vagy érszűkítő gyógyszert használnak, vagy esetleg korábban érszűkületes betegségek lettek volna, de azért azt mindig elmondjuk, hogy akinek komolyabb érszűkületes problémája van, akkor tulajdonképpen ezekkel a gyógyszerekkel sem árt vigyázni. Jó, megyek is a következő kérdések, közben bátorítok mindenkit, hogyha esetleg kérdése van, vagy megjegyzése, akkor tudja akár chatben is írni, illetve messenger üzeneten is. Én most megpróbálom közben megnézni itt a laptopomon, hogy jött-e esetleg új üzenet, mert tartok tőle, hogy nem biztos, hogy mindent látok. Minden esetre köszönöm, aki itt van és aki lájkol. Akkor folytatnám most egy másik problémával, amit viszont korábban kérdeztek tőlem. Ez pedig a menstruációs migrén kezelésére vonatkozik. És utána látom, hogy közben jött Zsuzsától egy kérdés, ma akkor mindjárt a menstruációs migrént meg is szakítom, és megnézzük ezt a kérdést, hogy Zsuzsa azt írja, hogy nagyon fura fejfájásai vannak, perimenopauzában van, tehát már rendszertelenné vált a menstruációja, 45-46 éves, és tudja a menstruációhoz kötni a fájdalmakat, és úgy azt kéri, hogy mi lesz akkor, hogyha elmúlik a menstruáció, akkor soha nem fog-e fájni a feje. Hát bár ilyen, kedves Zsuzsa, bár ilyen egyszerű lenne az élet, való életben ez azért úgy működik, hogy például vannak férfi migrénesek is, ugye ők nem is menstruáltak, nem is fognak remélhetőleg. Mi, hogyha hisztisek vagyunk esetleg, mint a hölgyek egy részek, nehéz a menstruációk, mi más miatt vagyunk hisztisek, de egyébként a menstruációs hormonváltás az tényleg egy gyakori migrén trigger. Viszont sajnos nem mondható az ki, hogyha a menstruáció elmegy, akkor majd minden jó lesz. Sőt, egyébként a perimenopauza, tehát a rendszertelen menstruáció, az elmaradozó menstruáció időszaka, az kifejezetten egy veszélyes időszak, ilyenkor a migrének még gyakoribbá is válhatnak. Tehát nyilván ilyenkor érdemes, mivel a hormonális változásokat nem tudjuk úgy különösebben befolyásolni, és a hormonális érzékenységét a migrénsek egy részének szintén nem tudjuk befolyásolni, ilyenkor vagy fejfás ritkítókezelésben gondolkodunk, tehát rendszeresen szedett preventív gyógyszerekben, vagy életmódi változtatásokban, vagy más megoldásokban. Tehát az például közismert, hogy nagyon sok hölgynek a perimenstruáció, tehát a perimenopauza időszaka az azért is rossz, mert esetleg jobban megélik a stresszt, több izomfeszülés van nyakban, vállban, egyebütt, és ilyen esetben magát az izomfeszülést is érdemes csökkenteni. Tehát rendszeres nyaki és válltorna. Relaxációs módszerek alkalmazása, amik szintén az izomfeszülésre hatva csökkentik részben a stresszt. Ezek szintén hatékonyak lehetnek. Nem azt mondom, hogy nem lesz soha többet migrén, de hogyha hozzájárulnak ahhoz, hogy ritkábban vagy enyhébben jöjjön ki a migrén, az mindenképpen pozitív. És hát van az a szint, ahol viszont megéri tényleg, hogyha nagyon kínzó a migrén, akkor is, hogyha ritkán van, akkor meg, hogyha gyakran, akkor főleg megéri adott esetben orvossal konzultálni, akár gyógyszeres, akár egyéb olyan kezelésekről, amik viszont úgy hát már nagyobb megfontolást igényelnek. Egyébként létezik olyan is, hogy tenziós fejfás, egy csomó embernek van úgymond tenziós fejfása és migrénye együtt is, nem is mindig könnyű eldönteni. Van olyan páciensünk egyébként több is, aki azt is mondja, hogy ő úgy érzi, hogy az izomfeszülés van először, indul egy izomfeszülés, és abból lesz egy migrénes fejfájás. Tulajdonképpen ez nekik jelent egyfajta gondot, nyilván nekünk is egyfajta gondot, hogy megmagyarázunk, de azt gondoljuk, hogy ettől még ezt mint migrént kell tekinteni, egy olyan speciprovokáló tényezővel, ami az izomfeszülés. Ezért erre a speciprovokáló tényezőre szintén érdemes odafigyelni, de egyébként meg úgy kell vele járni, mint egy migrénnel. Közben látok még itt üzeneteket. Azt szeretnék kérdezni valaki, hogy változó időjárási frontokra kialakuló fejfájásra mit tudnék ajánlani. Hát, tehát, hogy fejezem ki magam, mondjuk egy kevéssé praktikus megoldás az lenne, hogy elköltözni olyan helyre, ahol nincsen front, de az nagyjából Bányában van, vagy a Holdon, tehát amíg nem indul el Mars expedíció, meg nem megy majd az emberiség vissza a Holdra, addig ez nem egy reális alternatíva.
Azt lehet mondani, hogy a front nagyon sokaknál lehet trigger, de ha minden más triggert, életmódi triggert ki tudunk küszöbölni, akkor valószínűleg a front sem fog olyan erős migrént csinálni. Kérdezik sokszor, hogy van a béres antifront és más ilyen frontellenes készítmények, ezek mennyire működnek. Nekem volt olyan páciensem, aki azt mondta, hogy működik, de sajnos többek meg azt tapasztalták, hogy nekik nem válik be. Megfontolásra mindenképpen ajánlom ezeket egyébként, csak nem érdemes elkeseredni, hogyha nem működnek. Ezekről nem tudjuk. Nekem nincs olyan vizsgálatról tudomásom, ahol direkt azt vizsgálták, hogy mondjuk egy ilyen antifront készítmény, az ténylegesen 100 migrénesnek adva hány migrénesnek segít és hánynak nem. Közben jönnek a hozzászólások, nagyon köszönöm, hogy mindenki ilyen aktív, és próbálok is akkor majd mindjárt hozzáférni ezekhez a hozzászólásokhoz, nagyszerű. Azt szerettek kérdezni egy kolléganő, hogy agyovi allergiával gyakran találkozom-e, mert hogy egy páciensének csalánkiütése lett. Hát nekem olyan páciensem, hogy csalánkiütése lett volna, olyan nem volt még. Az egy nagyon gyakori, és lehet, hogy enyhe allergiás mellékhatás, hogy 2-3 napig a szúrás helyén egy kisebb bőrpír van, illetve kicsit kidomborodik ott a bőr. Volt már olyan páciensem, akit pont amikor ilyenje volt, látott bőrgyógyász is, és nem tartott a vészesnek. Ritkán előfordul viszont az, hogy ténylegesen van allergiás reakció. Tehát múltkor volt egy páciensem, aki azt mondta, hogy neki ilyen jó lúdtojásnyi, nagyon elődomborodó, nagyon piros, a környezeténél jóval melegebb tapintatú bőrjelenség alakult ki a második agyovi után. Hát ez az eset, ahol azt gondolom, hogy nem biztos, hogy az agyovit kéne folytatni, mert lehet ténylegesen egy allergia. De van olyan vélemény, Nyugat-Európából hallottam, és orvostól hallottam, és nem hogy mondják ezt, a internet lesötétebb bugyraiban, tehát van olyan orvosi megközelítés, hogy oké, ha az illetőnek jó, akkor lehet adni. Én biztos vagyok abban, hogy ezt úgy érdemes adni, akkor az illető páciensen megbeszélje, hogy oké, ez lehet egy allergiás reakció, és hogy ha megint a következő szúrásnál is kijön, akkor nem biztos, hogy kell az agyovid folytatni, vagy nem szabad folytatni, de ha mégis ő úgy döntene, én azt gondolom, hogy el kéne őt látni allergia elleni gyógyszerekkel, hogy adott esetben gyorsan közbe tudjon lépni. Én nem szeretek, hogy mondjam, pápai vizeken kalózkodni, azt gondolom, hogy az agyovi a legtöbb páciensnek nem csinál allergiát, akinél mégis allergia van, akkor valószínűleg más gyógyszerre lenne érdemes váltani, ha ténylegesen allergiáról van szó. Ha csak egy kicsi átmeneti bőrpi, vagy egy nagyon-nagyon enyhe allergiás reakció, akkor azt gondolom, hogy azzal nem biztos, hogy kellene feltétlenül foglalkozni. De minden eset egyedi megítélést igényel, és minden esetben, amire nyilván ez a mostani élőadás nem alkalmas, minden esetben a teljes beteget kell ugye figyelembe vegyünk. Tehát nem csak az, hogy neki migrénye van és az vacak, és az agyovi mellett javult, hanem hogy oké, mi az ő egész kórtörzete. Még az is benne lehet, hogy például az illető mennyire hajlamos segítséget kérni, mert egy segítség nélkül egy allergiás reakció az tényleg komoly veszélyt rejtett magában. Úgyhogy köszönöm szépen, ez egy nagyon hasznos kérdés volt, főleg úgy, hogy mostában az agyovit már egyre gyakrabban tudjuk adni. Egy hölgy kérdi, hogy ha relpaxot vesz be, akkor az idézhet-e elő pánikrohamot az arra hajlamosaknál, illetve a migrén és a pánikroham kapcsolata is érdekli a hölgyet. Hát ez egy összetett dolog. Először is maga a migrén, különösen akkor, hogyha a szokottnál erősebb, vagy hogyha nagyon-nagyon durva, akkor az hát épeszű ember nem örül neki nyilván. És főleg az elején, és főleg akkor, hogyha mondjuk aura van a migrén előtt, tehát múló látászavar, vagy gyengeség, vagy bénulás, akkor az valószínűleg kiválthat stressz, ezt nagyon gyakran látjuk, és adott esetben pánikrohamot is kiválthat. Önmagában a migrén egy csomó pszichés kórképpel egyébként társbeteg, többek között hangulatzavarokkal, pánikzavarral kapcsolatban is gyakrabban látjuk a migrént előjönni, mint az átlag népességben, de mivel két külön-külön gyakori dologról van szó, nem az oki kapcsolatot fognám meg elsősorban, hanem az, hogy ez egy létező jelenség. Most ráadásul, hogyha pánikzavarra az ember mondjuk kap valamilyen antidepresszánst, szerotoner készítményt, akkor, ez már az előbb volt kérdésben egyébként, akkor szerotoner készítmények mellett, hogyha triptánt vesz be az illető, akkor könnyen elképzelhető, hogy a triptán nagyobb vagy kellemetlen mellékhatást vált ki. Ritkán vannak a triptánoknak egyébként olyan mellékhatásaik, amik az embert a szívrohamra emlékeztetik, pedig szerencsére nem szívrohamot okoznak, de lehet mellkasi szorító, nyomóérzés, légszomérzés, stb. Ilyen esetben mindenkinek azt javasoljuk, hogy ha ilyen mellékhatással jár a triptán, akkor más készítményhez kell fordulni, mert az erős mellékhatás, még ha nem is veszélyes, nyilván önmagában is kiválthat pánikrohamot, illetve, amit akartam még mondani, hogy utánozhat is egy ilyen helyzet egyébként egy pánikroham jellegű dolgot. Tehát a pánikrohamnak is vannak olyan
tünetei, amikor ott esetben átfedhetnek mondjuk a Relpax vagy más triptánok mellékhatásaival. Egyébként az egy mindenképpen mondandó viszont, hogy a migrén az nem egy pszichés betegség, de kedvezőtlen pszichés állapot, tehát hangulatzavar, szorongás, kimerüléses állapot, pánikzavar, stb. A migrén megélését is nehezítik. Gyakoribb is lehet a migrén egyébként, és hát a migrénnel való megküzdés esélye is csökkennek. Ilyenkor mindenképpen arra van szükség, hogy ne csak a neurológushoz menjen az ember, hanem oda is, amit az átlag páciensek 20 éve még sértésnek vettek, hogyha mondtuk, tehát bizony érdemes elmenni ott esetben pszichiáterhez is. Nem azért, hogy most valami diribógyót adjon feltétlenül, nyilván gyógyszereknek is megvan a helyük, hanem azért, hogy egyáltalán tájékozódni lehessen a különböző kezelési lehetőségekről. Mert a pánikzavarra se csak gyógyszerekkel kell minden esetben reagálni, hanem más megközelítések is vannak, de hát ezt nyilván pszichiáter sokkal ügyesebben el tudja mondani. Következő kérdés, én közben azt nézem, hogy halad előre az idő, de még van szerencsére egy kis időm. Aurával járó migrén menstruációnál, de csak akkor fordul elő. Mit lehet ellene tenni? Hát én azt gondolom, hogy az aurával járó migrén, maga az aura része, bár ugyan múlékony, de akár látászavar, akár zsibbadás van, különösen akkor, hogyha beszédzavar lép fel auratünetként, vagy esetleg mondjuk féloldali gyengeség, az sokkal jobban megviseli lelkileg a migréneseket, úgyhogy az aura az egy óra általában lezajlik, sokkal jobban megviseli, mint az a fejfás, ami akár 2-3 napig is eltarthat. Mert félnek attól, hogy ez nem stroke, vagy nem valami hasonló más komoly betegségnek a tünete, és még ha 18-szor van aurájuk, akkor sem biztos, hogy ez a félelem el fog teljesen múlni. Tehát ez egy ijesztő dolog. Gyakran provokálja a migrént menstruáció, aura nélküli és aurával járó migrén formákat is. Ilyenkor tulajdonképpen a teendő az az, hogy hát egyrészt nyilván adott esetben tehát menstruáció megelőzés, azt ritkán szoktuk mondani. Vannak ugye olyan fogamzásgátlók, amiket nem úgy kell szedni, hogy 28 napból 21-ig szedjük a gyógyszert, és aztán utána egy hétig nem, hanem 3 hónapig egyhuzamban szed az ember gyógyszert, és utána jön egy darab menstruációs szövetség. Ezt nyugaton ajánlják egyébként, hogy megpróbálni így ritkítani a menstruációt olyan esetben, hogyha ennek nincsen nőgyógyászati ellenjellvallata, és egyáltalán az adott gyógyszer az kapható. Tudom, a Magyarországon is kaphatóak ilyen készítmények, tehát ez egy lehetséges dolog. Egyébként a menstruációval kapcsolatban ezen túl nem nagyon tudunk mit tenni. Azt azért fontos tudni, hogy ha kijön az aurás migrén, akkor léteznek kitűnő rohamgyógyszerek, amiket lehet használni. Ezeket nyilván kell is használni. Ugye korábban az volt a mondás, hogy triptánokat például nem lehet csak akkor, hogyha már az aura elmúlt. Mostanában ez a magyar alkalmazási előíratból úgy látom, ezt a héten néztem meg, hogy a legtöbb esetben kikerül. De mindenképpen ilyenkor fontos a hatékony rohamkezelés lenne. És hát egyébként pedig a másik az az, hogy ugyan a menstruációval nem is tudunk mit tenni, de nagyon ritka az, akinek a migrénjét nem lehet befolyásolni más módon, akkor az előfordulás esélyt is lehet csökkenteni, hogyha a menstruáció ugye azt nem tudjuk befolyásolni, de hogyha mondjuk rendezett életmódra törekszünk, az a menstruációs migrént is adott esetben tudja ritkítani. Nekem volt olyan páciensem, ő nagyon sokszor szoktam a történetet idézni, hogy hetente volt neki olyan 2-3 napos migrénje, és akkor preventív kezelések közül ő azt válaszolta, hogy nem sportolt, és akkor elkezdett sportolni, elkezdett futni. És akkor a rendszeres futás mellett visszament a heti havi egy fejfájásra, ami egyébként migrén rohamgyógyszere jól kezelhetővé vált, az a havi egy fejfájás a menstruáció idejére esett, és aztán utána, hogy tovább folytatta a futást, és kicsit gondolom meg is nyugodott attól, hogy most már nem hetente fáj a feje, elkezdtek ezek a menstruációs fejfájása is elmaradozni, úgyhogy ponton el is tűnt egyébként a szemem elől, de mire eltűnt, addigra már olyan 2 havonta volt egy migrénje, és nem feltétlenül a menstruáció alatt. Kicsit bőlére először válaszoltam, most muszáj egy kicsit előrébb menjek, mert közben rengetegen írnak, ezt nagyon köszönöm mindenkinek. Próbálok még akkor kérdésekre fókuszálni, főleg akkor, hogyha meg is találnám, hogy tudtam tovább görgetni, megvan. Valaki azt írja, hogy hormonális fejfájása van, próbált botoxot, kalvéniát, stb. Minden hónapban egyben fáj, 72 órát a ciklus alatt és utána. De ezek szerint lehet, ha jól olvasom, akkor ez nem is biztos, hogy feltétlenül, hogy mondjam, csak a ciklus. Tehát én azt gondolom mindenkire, aki azt gondolja, hogy menstruáció környékén fáj a fej, illetve egyáltalán, ha migrén probléma, akkor tegyék már meg azt, hogy fejfásnaplót kezdenek vezetni. Ugye egyébként a honlapomon is van ilyen, majd kirakom
a linkjét az adás után majd valahova a Facebookra, hogy hol tudnak fejfás naplót letölteni, és érdemes lenne vezetni, pluszban azon lehet jelölni akár egy színessel a menstruáció napjait is. Legtöbben rá fognak jönni, hogy oké, a menstruáció környékén lehet, hogy nagyobb esélye van a migrénnek, de nem biztos, hogy csak akkor jön. Még egy gondot a menstruációs migrénről, és utána lehet, hogy már más témákat veszek elő. Tehát a menstruációs migrénnél, hogyha a ciklus az nagyjából fix, tehát mondjuk 28 vagy 30 naponta fixen jön meg, és ehhez képest fix az is, hogy mikor jön elő a migrén, tehát a vérzés első napján, vagy harmadik napján, vagy mindig 2 nappal a vérzés megjelenése előtt, akkor van úgymond átmeneti profilaxisra is lehetőség, tehát vannak olyan gyógyszerek, amiket abban az időszakban szedve megelőzhető a migrénroham. Ez egy új és teljesen logikus lehetőség lenne akkor, hogyha az illetőnek tényleg csak a menstruációhoz kötődően van migrénje, vagy akkor mindenképpen a szokásosnál sokkal durvább migrénje van. Egyébként egy kis reklám, csinálunk most egy vizsgálatot, pontosabban én is társvizsgáló vagyok egy olyan vizsgálatban, ami pont azt célozza, hogy egyes gyógyszerek átmeneti szedésével lehet-e a menstruációs migrént megelőzni. Ugye logikus lenne, hiszen vannak olyan gyógyszerek, amikről tudjuk, hogy a migrén alkalmasak a migrén ritkítása, és ilyen átmeneti szedéssel is. Tehát ilyen kezelés most is van, vagy vizsgálat most is van, ez egy Atogepant nevű gyógyszer, amit próbálgatunk, úgyhogy ha valaki ehhez kedvet érez, akkor írjon nekem Messengeren, és akkor szívesen elküldöm a részleteket, egy tájékoztatót, és utána, hogyha úgy érzi, hogy folytatná, akkor lehet nyugodtan ezt is. Jó? Tehát ez egy lehetőség lenne, ez egy olyan stadi, ami egyébként egy teljesen jól működő, a Vidurához hasonló gyógyszer, ami már külföldön szerencsésebb országban forgalomban van, és most idehaza a menstruációs migrén megelőzésére próbáljuk, illetve olyan migréneseknek is szintén egy stadi keretében módjuk van ezt kipróbálni, akik próbálkoztak már több triptánnal, tehát nem tudom én, imigránnal, cinével, triptográmmal, tildatonnal, relpaxal, calviniával, és ezek nem működtek. Akár azért, mert nem hatottak, akár azért, mert nem szabad nőket szednie, mert valami olyan betegsége van, például érszükületes probléma, ami miatt ezek ellenjavaltak lennek. Tehát most van egy ilyen lehetőség is, az Atogepántot próbáljuk úgymond triptán refrakter vagy triptán rezisztens migrénesek körében, és a menstruációs migrén átmeneti megelőzésére. És még mindig van hozzászólás, csak már kicsit eltévedek itt a saját telefonomban. Azt mondja, hogy fél pillanat türelmet kérek. Ez egy jó kérdés, még ez szintén ilyen hormon kérdés, hogy 50 év felett hormontabletta, gondolom, hogy ilyen posztmenopauza és hormonpótló tabletta okozhat-e sűrűbb migrénes fejfást? A válasz az, hogy sajnos igen. Tehát ilyenkor nyilván mérlegelni kell, hogy mik az előnyök és mik a hátrányok. Adott esetben szoktunk olyat is gondolni, hogy ténylegesen kell-e hormontabletta, és pont olyan kell-e. De ez nem csak azon múlik, hogy az illetőnek migrényei hogy alakulnak, hanem azon is, hogy is a hormontabletta csinál-e egyéb kellemetlenséget, hogyan kezelhető a migrén, illetve hogy vannak esetleg egyéb betegségek is. Ugye tudjuk azt, hogy bizonyos kórállapotok esetén eleve nem biztos, hogy a hormonpótlás jó ötlet lenne, tehát mindig több tényezőt kell mérlegelni, divatos szóval ilyenkor is holisztikusan kell hozzáállni egy ilyen problémához. Eleve is holisztikus megközelítést alkalmazok én is a mindennapokban, de ilyenkor talán egy fokkal még jobban kell figyelni, ott esetben társszakmákat is megkérdezni, hogy tényleg jó ötlete, nem feltétlenül csak a migrén oldaláról a hormonpótlás. Írja egy másik hölgy, hogy mikor terhes volt, akkor 9 hónap alatt nem volt egyáltalán migrénje, csak néha kisebb fejfása. Ez egyébként egy teljesen gyakori tapasztalat, és azt gondolta, hogy ha elmarad majd a menzes a menopauza után, akkor milyen jó lesz. De azt írja a hölgy, hogy most azután még gyakoribbak lettek a migrének. Az édesanyjának éppen a menopauza után megszűntek a migrényei. Hát ez tényleg így van, tehát összességében azt lehet mondani, hogy az orvoslás az nagyon sok esetben statisztikai bizonyítékokra támaszkodik. Azt lehet mondani, hogy statisztikai értelemben az nagyon is várható, hogy aki migrénes, akkor a terhessége alatt a migrének ritkulnak, vagy megszűnnek. Ez nagyjából a migrénes hölgyek terhességének 2/3 igaz, a maradék 1/3 vagy marad a migrén, olyan, amilyen volt, vagy esetleg romolhat is. Ez csak az egyik oka, amiatt nem szoktuk a terhességet, mint migrén megelőző megoldást javasolni. Nyilván a legfőbb indok az, hogy nehogy már a gyermekvállalást az motivál, hogy most akkor migrénünk van. Ez elég hülyeség is lenne, de egyébként összességben a terhesség alatt a migrén szerencsére inkább javul. És a menopauza után pedig általában ritkul, vagy megszűnik, mint a kérdező édesanyjánál. De vannak kivételek. Hát, hogy a kivétel van, az nem azt jelenti, hogy az ő migrénye
különleges, hanem inkább azt mondanám, hogy amikor a pechet osztogatták, akkor lehet, hogy ő előrébb állt a sorban. Tehát ez egy kellemetlen véletlen, ettől még épp úgy a migrént kezelni kell, és attól függ, hogy milyen gyakran jön elő, vagy csak úgymond rohamkezeléssel, vagy esetleg megelőző, tehát preventív kezeléssel is. Írja egy másik hölgy, hogy amikor teres volt, ő neki egyetlen egy napot se fájt a feje, ez tényleg nagyon sokaknál így van, és azért szerencsés egyébként, mert amikor viszont valaki terhes, akkor nagyon lecsökken azoknak a gyógyszereknek a száma, amivel a migrénrohamot kezelni szabad. Mert nem szeretnénk sem a kismamámnak, sem a magzatnak ártani, épp ezért egy csomófajta gyógyszer abszolút tiltólistán van, vagy végig vagy egy bizonyos szakában a terhességnek, és egy csomó gyógyszer pedig relatív tiltólistán van. Egy utolsó gondolat ezzel kapcsolatban viszont az, hogy amikor viszont valaki ténylegesen mondjuk gyakorló migrénes, szed valamilyen gyógyszert, nem tudom, triptán készítményt vagy egyebet, szokott aggódni, hogy huppá, kiderült, hogy babát várok, mi lesz akkor a babával. Na most, hogyha az ember egy picit is figyel a testének a jelzéseire, és nem az van vele, mint az a sok év előtti amerikai valóságshow, aminek az volt a cím, hogy nem tudtam, hogy terhes vagyok, és ilyen nagyon-nagyon utolsó harmadban lévő hölgyek csodálkoztak rá, hogy babát várnak. Tehát, hogyha az ember egy kicsit is figyel a szervete jelzésére, elég gyorsan észre fogja venni, hogy babát vár. Általában még azelőtt, hogy kialakulna a méhlepényen keresztül az anya és a magzat közötti kapcsolat, ezért aztán nem várható, hogy ebben az időszakban a gyógyszerek azok zűrt csináljanak. Nyilván, ha kiderül, hogy az illető babát vár, vagy akár ha nem is derült ki, de szeretne babát már záros határidőn belül, akkor érdemes átgondolni a migrén kezelését, adott esetben orvossal megbeszélni, tehát neurológus, fejfájás szakember, vagy akár nőgyógyász, vagy háziorvos. Ez mindig attól is függ, hogy az illető szakember mennyire érzi magát kompetensnek ebben a kérdésben. Én a való életben rengetegszer szoktam terheseknek tanácsot adni, de összességében azt gondolom, hogy ez mindig 3 szereplőn múlik, a migrénes páciensen, a neurológuson és a nőgyógyászon, szülésznőgyógyász kollégám. Jó. Köszönöm szépen mindenkinek, aki követett engem, és aki ezután visszapróbál majd nézni az adást. Azt nézem, hogy 7 óra már elmúlt, lassan én is kezdek elfáradni, és kezdem ismételni magamat, úgyhogy nem sokára befejezem ezt az élőadást. Azt szeretném javasolni, megköszönöm még egyszer, hogy itt voltak, hogy ha kérdés, probléma van, nyugodtan írják meg. A másik az, hogy én tervezek ilyen élőadásokat tartani néha, nyugodtan lehet közben is kérdezni, és akkor nem ígérem, hogy túl gyakran, de egyfajta rendszerséggel szeretném csinálni, és szeretném majd picit jobb technikai feltételekkel, hogy könnyebb legyen önöknek is követni, és esetleg érdekesebb is legyen. Ha össze kéne foglaljam, amit mondtam, akkor azzal szeretném zárni, hogy a migrén nagyon kellemetlen kórkép, de jól kezelhető kórkép. 2, speciális esetekben, mint például a menstruációs migrén, speciális megoldásokra van szükség. 3, most éppen van egy olyan gyógyszer, amit próbálgatunk menstruációs migrén megelőzésére is, illetve triptánokra nem reagáló migrének kezelésére is. Ha valakit ez érdekel, akkor nyugodtan keressen, Messenger üzenetben elsősorban. És a 4-es pedig az, hogy minden migrén különböző, és minden migrénes különböző. Nincsen olyan megoldás, ami tökéletes megoldás lenne. Ha amit valaki megpróbált eddig, az nem működik, az nem azt jelenti, hogy ő rajta nem lehet segíteni, és azt sem jelenti, hogy az ő készülékében hiba lenne. Egész egyszerűen nincsen olyan megoldás, ami tökéletes lenne minden migrénesnek, tehát ilyenkor az a fő, hogy nem kell feladni, keresni kell a megoldást, és olyan helyen érdemes keresni a megoldást, ahol van szaktudás is. Tehát például ugye volt az a régi reklám, hogy cipőt a cipőboltból érdemes venni. Én is azt gondolom, hogy adott esetben egy ilyen nagyon goromba migrénnel érdemesebb mondjuk neurológushoz menni, vagy fejfás centrumba menni, mint esetleg megkérdezni egy még olyan jó szándékú fülorgégészt, szemészt, vagy mondjuk sebész kollégát. Mert nyilván, hogy az van, hogy ez egy más szakterület, ez egy spéci szakterület, és hát a szaktudás az általában azoknál van, akik ezt naponta művelik. Más megközelítésben mindenkinek szoktam azt mondani, hogy a vakbelüket sem biztos, hogy velem kéne kivetetni, mert ugyan elvben tudom, hogy kéne csinálni, de gyakorlatban nincs ezzel sok tapasztalatom, mert utána orvostanhallgató koromban asszisztáltam vakbélműtéthez. Tehát, hogy végigvegyem a hasonlatot, én a vakbélműtétet szívesen vállalom bárkinél a következő feltételekkel. 1. Lakatlan szigeten legyünk, hogy ne legyen más orvos. 2. Viszont ha lehet, akkor legyen egy jól felszerelt műtő. És 3. Ami lakatlan szigeten nehéz, jó lenne 2 független tanú, akik azt mondják, hogy tényleg aláírta az illető páciens, hogy tényleg velem szeretné kivetetni a vakbelét.
Ezt persze csak viccnek szántam, a lényeg az lenne ebben, hogy nyilván mindenkinek megvan a kompetenciája, ezen épeszű orvos nem megy túl, viszont érdemes migránsként is megkeresni a kompetens személyeket. Hát 40 perccel veszem önöket igénybe, hogy lassan elköszönök. Köszönöm mindenkinek, aki itt volt, aki segített a kérdésével, szurkolt, vagy szívecskét, vagy lájkolt, vagy csillagot küldött. Tehát ennek mind örülök. Örülök adott esetben akár offline is annak, hogyha valami javaslat van, sőt akár a kritikának is, mert a cél az, hogy minél hasznosabb információkat tudjak közölni. És kérem, kövessék a Facebook oldalamat, biztosan sokan tudják, fenn vagyok a YouTube-on is, ott is azt még mostában nem frissül, de fogok feltenni oda is új tartalmakat, többek között ezt is, hogyha fel tudom oda tenni, akkor megtekinthető lesz még egy darabig remélhetőleg. Érdemes nézni a Fejfás Napló miatt az oldalamat, ezt mindjárt ki fogom tenni majd egy Facebook posztban, és mindenkinek szép estét kívánok, és jó egészséget, és ne adják fel. Ahogy régen mondták, sose hátrálj, sose add fel. Viszontlátásra!